Szervusztok, Norbi vagyok. Ezúttal ismételten a Balatonra látogattunk el, méghozzá a Hévíz Airport reptérre, az Agrohof ügyfeleihez, akik vásárolták a mögöttem már dolgozó Ardenburg Alfa 2500 frontra szerelhető szárzúzót, ami különlegesebben, hogy ez nem egy traktoron, hanem egy Unimog erőgépen van, úgyhogy mindenképpen érdekes lesz. Gyertek, nézzük meg a gépet munka közben. Nem minden nap találkozik az ember Unimogra erősített szárzúzóval. A hévízi reptér viszont egy ilyen gépet használ a zöld területeinek karbantartására. Mikor mi látogattunk el, éppen egy korábban elhanyagolt, használaton kívüli területet tisztítottak a 2,5 méter munkaszélességű zúzóval. A gépen 5 darab égszíj található, ami meghajtja kalapácsos tengelyét. Ezen a tengelyen 28 darab kalapács található. Igény szerint kérhető Y-késekkel is, ami viszont a lágyszárú, zöld növényekkel szemben hatékonyabb, szebb munkát végez, míg a kalapácsok inkább a fásszárúakkal szemben hatékonyabbak. A kalapácsok, vagy pedig Y-kések kétsoros spirálos elhelyezkedésének köszönhetően sokkal hatékonyabban dolgoznak és szebb munkát végeznek. A gépet ezres kardánfordulattal is tudjuk üzemeltetni. Frontra szerelhetősége miatt védi a traktort, vagy ez esetben az Unimogot a nagyobb bokrokkal, fákkal szemben. A gép 1054 kg súlyú és meghajtásához egy minimum 75 lóerős traktorra van szükségünk. Közepes és nagy gazdaságoknak ajánljuk. Köszönjük, hogy megnéztétek a mai videónkat is. Ha tetszett, iratkozzatok fel az Agrohof YouTube csatornájára, vagy kövessétek őket Facebookon, Instagramon, Twitteren, valamint TikTokon. Ha kérdésetek lenne ezzel, vagy bármelyik mezőgazdasági gépükkel kapcsolatban, keressétek az értékesítő kollégáikat bizalommal, vagy látogassátok meg a weboldalukat, a www.agrohof.com-ot. Én Kecskés Norbert voltam, remélem legközelebb is találkozunk. Ne feledjétek, Agrohof, minden a mezőgazdasághoz. Sziasztok!